Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Ma egy újabb minifigura csomagot fogok bemutatni nektek, amit a Joybricks-től kaptam, viszont ez egy kicsi szerelemprojekt is, ugyanis közel áll nagyon a szívemhez a tematika. Gyerekkoromban én nagyon-nagyon szerettem a Tom és Jerry rajzfilmet, és igen, ez bizony egy Tom és Jerry minifigura csomag lesz. Ebből a rajzfilm sorozatból kaptam 8 darab figurát. Lássuk, hogy kiket tartalmaz a csomag. Ha jól olvastam, akkor a TP1006-os termékkódot viseli az egész 8-as csomag egyben, és szokás szerint ugye kapunk kisebb csomagokat, szám szerint ugye 8-at, 8 figuráról van szó. Ha jól látom, itt több macska szereplő is van, a már megszokott párosunk Tom és Jerry, valamint itt van a kutya is, ugye hát nem hiányozhat belőle. De szépen szét vannak csomagokra bontva, úgyhogy még véletlenül se lehet összekeverni őket. Szerintem én bele is vágok, gyorsan összepattintom őket, és akkor megnézzük egyesével a karaktereket. Azt látom, hogy jó sok kiegészítőt pakoltak melléjük. Összeraktam a 8 figurát, azt láthatjátok, hogy mindegyikhez jártak bőségesen plusz kiegészítők. Legelőször azt szeretném leszögezni, és azt már nektek is biztos feltűnt, hogy egyáltalán nem méretarányosak a figurák, nincs köztük méretbeli különbség, mindegyik körülbelül ugyanolyan magas. Talán Jerry meg Nipples, vagyis hát Falatka egy picit alacsonyabb, mint a többiek, de az 5 macska, valamint a kutya, ők szinte egymagasabb. Tudom, hogy ezt nehéz lett volna megoldani méretarányosan, de ezt egy picit sajnálom. Menjünk végig akkor a 8 figurán szépen sorban. Kezdjük az egyik címszereplőnkkel, Jerryvel. Láthatjátok, hogy tök vidám arckifejezése van a kezében egy kis, hát most ez sajtszert, inkább pizzaszeletnek nézem, mert mintha paradicsom lenne rajta. Kapott egy fém baseball ütőt, elég kemény fegyver, és mindegyik figurának úgy van megoldva a farok része, hogy a láb és a felsőtest közé még egy lapos kis elemet be kellett pattintani, aminek van egy ilyen kiálló része, és akkor arra rá lehetett csúsztatni a farkakat. Szokásos barna kinézetet kapott, és még egy elektromos gitár járt hozzá. A többi eszköz fényében ez egy picit fura választás lehet, de hát mondjuk Tomnak is gitára plusz eszköze, úgyhogy valószínűleg ők tudnak zenélgetni együtt. Talapzatra állítható mind, viszont Jerry nagyon-nagyon könnyen lejár a talapzatáról. Láthatjátok, hogy szinte alig kell erőt kifejteni, és lejön róla. Talán őnál a leggyengébb ez a megoldás. Következő figuránk Tom. Én nem tudom, most hirtelen így nem emlékszem ő, mint hogy egy icipicit szürkésebb színű lett volna, nem? Vagy tisztán ilyen világos képmacska volt. Ez most lehet, hogy szégyen, mert nagyon szerettem ezt a mesét, de már régen láttam. Kapott egy bárdot kiegészítőként, valamint egy seprűt, neki is itt van a farkincája, és, mint mondtam, neki is van egy plusz gitárja, alapíthatnak már egy kétszemélyes bandát Jerryvel. A következő karaktereknél elmondom az angol nevet is, meg néhánynál, ha jól tudom, hivatalosan van magyar fordítás is, mint például itt van Spike. Ő a rajzfilmekben, ha jól tudom, több részben cövekként fut, bár én Spike-ként is hallottam már. A kezeit meg lehetett oldani sima kézfejekkel, vagy ezeket a boxkesztyűket is rá lehetett pattintani. Van egy kis nyakörve, kilóg a nyelve. Egyébként elmondható, hogy az arcok azok szerintem tök mókásak és jól néznek ki. Van egy kis rövid farka, és plusz kiegészítőnek kapott még egy ilyen szöges buzogányt. Lehet, hogy a Spike név is innen ered. Vagy a Spike névből kiindulva kapta ezt a kiegészítőt. Aki leginkább kilóg méretileg a sorból, az ugye Tuffy vagy Nibbles. Ha jól tudom, akkor Tuffyként indult a képregényekben, majd a rajzfilm sorozatban már Nibbles néven futott, magyar néven pedig Falatka. Ugye ő egy picike kisegér, aki árva. Néhány részben Jerry unokaöccseként szerepelt, de inkább az árva státuszt hangsúlyozták. Ugye ő jó nagy pelenkát visel, ez tök jól megjelenik a printeken, hosszú farka van, jó nagy füle, picit meglepett arckifejezése, egy kard van az egyik kezében, valamint egy cumisüveg
tejjel. És plusz kiegészítőnek lehet a kezébe rakni egy íjat nyíllal. Van egy kacér lánymacskánk, Toddlers Galore, akinek a kegyeiért ugye Tom meg az utcai macskák többször harcoltak. Kapott egy ilyen eléggé, lenéző, öntert, magának való arckifejezést, fehér ugye a szőre, megvan a farka, van egy lila masnia hátul, az egyik kezébe van egy, szerintem ez amúgy tükör lenne hivatalosan, bár átlátszó elemeket kapott. Azért nem gondolom, hogy fésű, mert van külön neki egy fésűje, és ugye egy táska, egy kis neszeser a másik kezébe, de hogyha ez mégse tükör lenne, hanem ez is valami kefe vagy fésű, hát akkor bocsi, bár valószínű tükörként máshogy oldották volna ezt meg. A 3 utcai macska közül az első narancssárga színű Lightning, vagyis villám, ugye a legelső részekben ő tényleg úgy mozgott, mint egy villám, eléggé gonosz, mérges arckifejezése van, kicsit a lábfejeinél, valamint a kézfejeinél világosabb a bundája, van egy nagy aranyozott vasvillája, valamint egy baltája, talán neki vannak a legveszélyesebb felszerelései, viszont mellette még egy seprűt is lehet akár a kezébe rakni. A barna macska, ha jól tudom, ő Meathead, vagy később Frankie, és a magyar verzióban is a Frankie nevet vették át. Neki is világosabb a farka közepe, ott olyan kicsit csíkozott, vagy olyan, mintha be lenne kötve, valamint a mancsai. Az arca neki azért kicsit békésebb, és ő különféle szerszámokat kapott kiegészítőként, mint láthatjátok. Ezeket lehet váltogatni szépen a kezében. És a fekete színű macskánk, akinek mosolygós arcot adtak, ugye ő is utcai macska, ő Butcher, mégpedig Mufúc néven futott a magyar verzióban. Ő kapott egy jó nagy serpenyőt, van egy kis tálcája különféle zöldségekkel, legalábbis szerintem az lenne, neki is világosabb a lábfej része, hosszú fekete farka van, és még lehet egy ilyen kis forgató lapátot is belerakni a kezébe, hát tiszta konyhai felszereléseket kapott, meg egy dárdát pluszba, bár ez inkább passzolna egyébként Falatkához az íj mellé. Összességében én nagyon elégedett vagyok a figurákkal, szép emlékeket ébresztettek bennem, tiszta nosztalgia volt az összepattintásuk, tényleg csak a méretarányokat tudom negatívumnak felhozni, valamint azon kívül, hogy Jerry a talapzatra alig megy rá, Falatkának a felső teste iszonyat könnyen szétjön a lábtól, óvatosan kell hozzányúlni, mert könnyen szétpattan. Nem nagyon van ott tartása. A Joybricks webshopjában, ha jól láttam, most az egész pakkot nem lehet egyben megvenni, mert Tomból és Jerryből készlethiány van, a többi figura olyan $1-1.50 között kapható. Hát a szállítási költség miatt mindenképpen érdemes többet rendelni egyszerre. Én köszönöm, hogy bemutathattam a készletet, remélem, hogy tetszett nektek ez a kis bemutató, remélem, hogy bennetek is szép emlékeket ébresztett fel. Írjátok már meg kommentben, hogy nektek ki volt a kedvenc Tom és Jerry szereplőtök, szerettétek-e egyáltalán ezt a rajzfilmet. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, én pedig hamarosan érkezem a következő bemutatóval, ami most egy nagyobb szabású készlet lesz már. És remélem, hogy azt már egészségesen tudom felvenni, mert még mindig kínoz a nyavaja. Na, további szép napot nektek! Sziasztok!